Tiszteletem, Szele úr! Hát egy elég komoly B-döntőt láthatunk, ahol nagyon az elején voltál, de a végére a harmadik hely környékére sikerült visszaesned egy picit. Hát igen, kijött az, hogy egy szériaváltó volt fenn az autón egész nap. Kilódtunk is vele 2 futamon keresztül, nem tudtam vele sebességet kapcsolni. És gyakorlatilag 2-esbe mentem, ez rányomta szerintem a 2 futam alapján az egész versenyre a pecsétet, de hála Istennek a harmadik futamra azért már lehetett vele menni. Picit hosszú volt, ezért a kigyorsítások elég lassúak voltak, ennyit tudtunk belőle most kihozni. Azért elég látványos volt a versenyzés, és gondolom azért élvezhető volt belőle. A döntő az azért tetszett. A végére azért visszacsúsztam, voltam az első helyen is egy picit, de hát jó volt, mozgalmas volt. Köszönöm szépen, jó pihenést kívánok ezután a hosszú nap után. Viszont. Köszönöm. Hello. Hello.